Jó reggelt kívánok! Ez itt a hétfői hétindító, inspiráló videó innen a stúdióból. Amíg gyülekeztek, addig egy kicsit mesélek arról, hogy miért pont ezt a témát választottam. Ugye a nadrágokat hoztam most így fókuszba, vagy hozom fókuszba, itt a mögöttem látható mini kollekcióval. Rengeteg minden eszembe jutott ezzel a témával kapcsolatosan. A hétvégi élmény fotózásunk volt az, ami inspirálta ezt a témát. 3 hölgy érkezett hozzánk az élményfotózásra, a szélrózsa minden irányából, mármint hogy az országon belül más pontokról érkeztek, ez egy barátság, és különböző hölgyek, természetes adottságaikat tekintve is. És itt volt az, ami számomra egy imádott pillanat, amikor öltöztetlek benneteket, hogy valami olyat tudok mutatni, amire előtte nem is gondoltatok. Tehát a nadrág az egy nagyon kényes pont, ahogy tapasztalom, és nagyon sokan szeretitek a nadrágokat. Mondjátok, hogy kényelmes viselet, praktikus, és ennek kapcsán szívesen nyúltak ehhez a mindennapokban is. Na, ez a hölgy is, mivel hogy tréner, és hogy nagyon ügyelni kell arra, hogy mit visel, hogy ne uralja le a csoportot, de mégis csinos nőies legyen, és magabiztosan, kényelmesen érezze magát, tehát tudjon bennem mozogni. És a nadrágokat nagyon preferálja, színes, pöttyös, minden is. Viszont a fazonnál ott csúszik el egy olyan történet gyakran, amit nem csak nála láttam, hanem másoknál is, hogy annak ellenére, hogy van egy kis poci, és nem olyan magas, egy kicsit az alacsonyabb derekú nadrágot válassza, egy bővebb, buggyosabb felsővel. Van, akinek ez áll jól, de nagyon egyedi, hogy ki milyen magas, mennyire hangsúlyos a poci rész, és mennyire igazodik előre. Ennél a hölgynél az volt, hogy ugye egy alacsonyabb derekú nadrágot választod, vagy abba jött, és akkor volt hozzá egy viszonylag bővebb felső. Ez megadja a biztonságérzetet, de optikailag, látványban nem biztos, hogy azt mutatod, amit szeretnél látni. És megpróbáltunk egy olyan nadrágot, mutatom is, hogy melyiket konkrétan, ezt a nadrágot próbáltuk meg, ami a látszat ellenére azt lehetne mondani, hogy rövid derekú, de pont, hogy nem, mert hogy ebben nagyon gyakran belefuttok, ezt így látom, hogy az alacsony derekú, megy ránéztek, és olyan picinek tűnik. Viszont nem mindegy, hogy mennyire van kikerekítve a fenéknél ez az üleprész, vagy akár elől hogyan van kialakítva, és még majd mutatok mindjárt néhány trükköt, hogy mire érdemes figyelni ilyenkor. Na, az a lényeg, hogy felvette ezt a nadrágot, jól felért, összetartotta a pocit, nemhogy komfortos, kényelmes volt, nem látszott az a rész, amit ő így kevésbé preferál, de még meg is nyújtotta, magasította, egy picit aszimmetrikusan betűrtük a felsőt, és tökéletes volt az összhatás, és szárnyakat kapott, hogy erre nem is gondolt volna, és hát, hogy nagyon nehéz nadrágot választani az ő számára, úgyhogy ezért hoztam ezt a témát, és mondom, tényleg rengetegféle választék van. Próbáltam egy kicsit tematikusan összerakni nektek, hogy érthetőbb legyen, és segítsen nektek a tavaszi nadrágválasztásokban. Kezdem az elején, ami számomra az egyik legnőiesebb, legizgalmasabb szabásvonal. Mutatom ezt a Capri fazont, ami ugye egy picit boka fölött ér, követi jobban az alakot, egy szűkebb szárú nadrág, és ugyan nincsen derék megoldás, egy külön rászabott derék, mint ahogyan itt is mutattam, hanem szépen egybe van a hossz meghagyva. Ez nem azt jelenti, hogy csípőnadrág. Ez egy teljesen normál, derekas, jól az alakot követő szabású nadrág. Ennek egyébként van feketéje is, és nagyon nőies, ez a kicsit Audrey Hepburn-ös feeling, és ezekhez, ugye én imádom a nadrágkosztümöket, mert hogy millió változatban össze lehet variálni, és ki lehet használni, és akkor amikor azért így összerakod
egybe, és akár pólóval, akár sneakerszel, akár egy magas sarkúval és egy sejem toppal veszed föl, életed több területén nagyon könnyedén be tudod illeszteni a nadrágkosztüm minden darabját. Ez a blézer is egy picit hosszabb, nem annyira rövid, tehát ha ezen a részen nem vagy annyira komfortos, akkor a blézerrel rá tudsz egy picit takarni, és azonnal elviszi a fókuszt a kényesebb részekről. Szóval kaprifazon tavasszal nagyon szexi és nőies, imádják szerintem a férfiak ezt a típusú stílusirányzatot. Menjünk tovább, és mutatok egy olyat, ami már inkább a szűkülő szárú. Fölül ugye megvan a combrész, és szépen lassan beszűkül a nadrág. Nem végig szűk, hanem meg van hagyva a fenékforma és a combforma ezeknél a nadrágoknál. Ez egy klasszikusabb szabású, viszont ezzel a svéd zsebbel, ilyen kis lezserebb, vagányabb viseletbe is beépíthető. Ennek egyébként van bézs változata is szintén, és hátul látjátok egy ilyen kis pici, szegélyzsebb látható díszítésnek. Ez azért is jó, mert egy picit megemeli a popót, tehát olyan szempontból, hogy optikailag inkább a derékra, vagy ebbe a szűkülő ívbe viszi be a figyelmet, és hátul egyébként gumírozott, de a gumírozottnál is figyelni kell, ne azért legyen gumírozott, hogy esetleg tudjon még belenőni ez az amaz. Ez igenis akkor szép, hogyha egy picit kifeszül, viszont komfortosabb, kényelmesebb lesz a viselet, amikor mondjuk ülőmunkát végzünk benne. Az nem olyan szép, hogyha ez így ráncos, és így meggyűrődik ezen a hátsó részen. Szóval ez kényelmi zónát szolgál inkább, és feszüljön ki. És most így feltűnik ez az övpánt, vagy ez az övtartó pánt is, mert hogy az a dresscode, vagy inkább azt mondom, hogy az a szép és esztétikus, hogy abba raksz övet, aminek ugye van egy ilyen tartója, és ezzel tudsz egy nagyon szép befejezést adni, vagy egy hangsúlyt adni, ahol a felső és a nadrág összeér. Szóval általában, ami van ilyen, abba kell övet rakni. De semmi esetre se azért tegyünk bele övet, hogy az rászorítsa a derekunkra a nadrágot, és megtartsa, ne csúszol le, hanem azért tegyél bele, hogy ez tényleg egy ilyen díszítő jellegű, egy ilyen kis elegánsabb, befejezettebb outfitet kapjál. Ezekhez egyébként, ezekhez a klasszikusabb nadrágokhoz van blézer is, tehát szintén össze lehet rakni, mint nadrágkosztüm, ami most egyébként is nagyon trendi, és tudod variálni sötétebb, világosabb alsó résszel is. Ugye egy szín árnyalataiba, hogyha beöltözöl, akkor ez mindig kifinomult, nyújtja az alakot, és ez egyébként kifejezetten plusz size vonala a rinasimentónak. A nadrág is, és a blézer is, szóval nagyon jól ki van alakítva a fenék és a combforma miatt. Attól függetlenül, hogy kényelmes a nadrág, tudom, hogy sokan azért szeretitek, mert hogy az egy picit takar, és hogy abban úgy nem látszik a kevésbé tetszetős rész. Hát van egy rossz hírem, hogy a nadrágban, ha nem jól választasz, minden látszik, főleg egy skinnyben látszik a combformád, látszik, hogy milyen hosszú a combod, vagy milyen rövid az alsó lábszárad, látszik a fenékforma, az egész sziluettet ki tudja adni egy nadrág. Egy szoknyával sokkal csalafintábban tudsz alakot formálni. De ha már nadrág, akkor egy kicsit legyünk tudatosabbak, és válasszunk olyat, ami tényleg az alakunkat egy jobb formába hozza, ne csak kényelmi funkciót szolgáljon. Mert ezzel azt akarnám mondani, én bíztatlak benneteket arra, hogy próbáljatok ki új lehetőségeket is, a megszokottakat sem kell elhagyni feltétlenül, de mihelyest egy picit megérzed a változás ízét, meglátod, hogy jé, nekem így teljesen más, és ez is működik, valahogy egy kicsit kinyílik a világ, és magabiztosabb leszel. Na de visszatérve a nadrágokra, a világos színre különösen, mert hogy a világos színeknél érdemes figyelembe venni, hogy milyen az anyaga a nadrágoknak.
mert az anyagnak lesz egy tartása, és nem lesz olyan átlátszó, minél tömörebb, minél töményebb az anyag. Ami még szűkülő fazon, amit az előbb is mutattam, egy jó magasan felérő, combban meglévő nadrág, ez ugye azoknak is jól áll, akik egy kicsit pocakosabbak, viszont vigyázni kell, hogy amikor ugye fölér, és az körülbelül a köldökig fog érni, akkor ugye poci alatt megbuggyosodhat, vagy pont befeszülhet. Erre is érdemes odafigyelni, de első ránézésre kérlek ne ítélkezz a nadrág fölött, hanem próbáld meg, mert nem mindegy, hogy ez az ív például hogyan van kialakítva, milyen széles a comb is. És akkor ehhez is tudtok akár ugyanúgy fazonban ugyanolyan színű blézert választani, de lehet akár fordítva is, mert mondjuk választok egy ilyen jó kis zöld búváranyagú rinasimántó kabátot, ez egy nagyon izgalmas darab, most már csak egy-két méretünk maradt, és egyébként a plus size vonalom. De lehet azt is csinálni, hogy nem egy ilyen szűkülő szárú nadrággal választod a blézert, hanem egy egyenes szárú nadrággal. Egyébként ez van rajtam, nem tudom mennyire látszik, fölül követi az alakot, van rajta egy zseb is szintén. Ez van, aki szereti, van, aki nem. Azért egy ilyen lezserebb eleganciát tud adni, akkor, hogyha ilyen szépesésű anyagból van. És szépen kiszélesedik alul a szára, ez kifejezetten csinos, aki egy kicsit erősebb combrészem. És akkor ugyanúgy lehet így is kombinálni ezt a vagányabb blézert. Ebből az egyenes, honnan tudod, hogy egyenes szára van a nadrágnak? Onnan, hogy tértől, hogyha így visszahajtod körülbelül tér magasságig a nadrágnak az alsó részét, akkor látni fogod, hogy körülbelül ugyanolyan széles. Jó? Mert hogy térdig, ugye így meg van ívelve, térdig vagy egyenesen hagyják, vagy beszűkül, vagy kiszélesedik, és onnan fogod látni, hogy odáig körülbelül visszahajtod a nadrágszárát. Ez egy egyenes szárú nadrág, tehát aki egy picit mondjuk körtealkat, vagy egy almalkat, nekik is ez nagyon szuperul áll. Ugye itt a teteje teljesen sima, nincs rajta különösebben semmi, nem fogja megdobni az alakot, ezt a törzsrészt. Ebből a fazonból egyébként van fehér szín, és van sötétkék is. Ez a sötétkék van rajtam. Na és visszatérve a világos nadrágoknál, igen, van, hogy látszik ez a zseb rész, ami alá van dolgozva. Ez változó, van, akit zavar, van, akit nem. Egyébként el lehet tüntetni, akár a zseb megszüntetésével, tehát ki lehet ezt innen vágni, hogyha csak ezen múlik. A lényeg az, hogy szabásilag a te alkattípusodnak tökéletes legyen. És visszatérve a derék magasságra, vannak ugye, amik köldök alá érnek, csípőfazonok, változó, hogy kinek áll jól, van, akinek akkor is jól áll, ha van pocia, van, akinek akkor se. Attól függ, hogy milyen magas vagy, és hogy rövidebb lábú vagy, hosszú lábú vagy. Hogyha szeretnéd az arányokat eltolni olyan szempontból, hogy mondjuk rövid a tested és hosszú a lábad, akkor erőnyösebb lehet, ami egy picit alacsonyabb derekú. Aztán ami a leggyakoribb és a legtöbb embernek jól áll, az, amikor körülbelül ilyen köldök magasságig ér a nadrág fel. Ez össze tud tartani, fogni, mert hogy egy nadrág az mindig legyen jó méretben. Honnan tudod, hogy jó méretben a nadrág? Érdemes mindig ránézni, hogy itt oldalt, ez a varrás, ez tekeredik-e valamilyen irányba, jobbra vagy balra. Ebből látni fogod, ha nagyjából függőleges vonalat ad, akkor az nagy valószínűséggel jó. És igen, vannak olyan nadrágok, ami elől egy picit bebúggyosodik, és ilyen kicsit tökös lesz. Azzal sincs feltétlenül baj, az nem mindegy, hogy hogyan követi utána tovább az alakodat az a nadrág. És most ugrok egyet, mert mutatom, hogy vannak ezek az úgynevezett bengalin anyagból készült nadrágok, amik ilyen nagyon-nagyon elasztikusak, és ezek, hogyha nagyon bepasszolnak az alakra, akkor bizony ezek fölráncosodnak. Ezeknek az anyagoknak nincsen súlya, ezt érdemes tudomásul venni, tehát teljesen normális, hogy úgy reagál az alakodra, hogy ez egy picit ilyen csíkos lesz,
egy picit ilyen bevágós lesz, vagy éppen itt elől megbudjanik, mert mondjuk abból látod, hogy az nagy az a méret, és mivel az anyag merev és nincs súlya, ezért elég hangsúlyos lesz. Tehát az ilyen típusú anyagokból inkább a passzosabb fazonokat érdemes választani, még egy picit kisebb, hogy úgy kifeszüljön az alapon. Na de menjünk tovább, és nézzük meg az egyenes szárú nadrágokból még mit is hoztam nektek. Ez a Levitának egy nagyon szuper új tavaszi fazonja. Ennek oldalt van a húzózára, és látjátok, ennek sem olyan direkt, külön, egyenesen szabott derékrésze van, hanem van egy játék benne, és nagyon szépen tudja így is formálni az alakot. És oldalt van a cipzár, és szintén egyenes szárú. Látjátok? De egyébként attól függ, hogy milyen az alkat, ahogy egy picit így kiszélesedik, hogyha csípőben erősebb vagy, akkor egy kicsit trapézos hatást is ad. Ennek egyébként van feketéje, és brutál jól összetart, de tényleg, és rendkívül kényelmes is, mert egy picit, nem is picit, jó rugalmas az anyaga, de nem olyan merev, mint az előző bengalin, amit mutattam, és ennek van súlya is. Érdemes, amikor nadrágot választasz, megnézni, hogy például annak az anyaga milyen nehéz, milyen könnyű, és hogyha egy picit nehezebb az anyag és passzosabb, akkor tök jól tud működni az alapon. Ja, és ehhez a nadrághoz egyébként készített egy hosszabb szabású blézert is a Levita. Ez is egy sneakerszel ugyanúgy, egy színes felsővel, színes cipővel akár, tényleg egy csinos, akár a biznisz világában, akár a mindennapokban is. Hoztam egy olyat, most már egy kicsit szélesednek a szárak, ahogy haladunk előre. Megosztó, kérdeztelek benneteket sztoriban, hogy mi az, ami számotokra izgalmasabb, a szűkebb szárat preferáljátok, vagy inkább már a széleset. Hát még a szűk vezet. Én imádom a széles szárú nadrágokat, szerintem rendkívül komfortos, kényelmes, és ezen múltkor gondolkodtam, hogy lehet, hogy annál is inkább, mert hogy nem teljesen szimmetrikus a két combforma, és általában egyikünknek sem, és mivel hogy ez a jobb combom egy picit erősebb, így amikor szűk egy nadrág, akkor nagyon eltekeredik, nagyon érződik ez a különbség, és nem olyan komfortos. És én nagyon szeretem ezeknek a széles szárú nadrágoknak a hangulatát is, az a lezserség, az a könnyedség, ami ezekből árad nekem, az nagyon, nagyon viszi a primet. Ez egy szélesedő szárú nadrág, látjátok? És fölül le van rakva csípésekkel. És van egy rászabott derékrész, ami viszonylag szűkebb. Na most ez nem olyan előnyös azoknak, akiknek van egy kis pocia. Nekem is van, ettől függetlenül imádom, de hogyha te is szeretnél, annak ellenére, hogy van pocid és egy szélesebb szárú, egy ilyen lezserebb, vagányabb vonalú nadrágot viselni, akkor arra érdemes figyelni, hogy ezek a csípések, ezek hosszabban legyenek akár letűzve, vagy akár ha már szélesebb a nadrág derékrész, akkor már ugye eleve lejjebb esik ez a csípés, ahonnan jön, nem pont a derekattól fog kiállni. Egyébként ez egy nagyon, nagyon jó kis, nagyon széles szárú, igazán extra nadrág, de a másik trükk, amit még szoktam csinálni, és a Rina Cimento ehhez már készített is egy mellényt, hogyha egy olyan kis blézert, mellényt, ugye ez most nagy reneszánszát éli, hogy ráér a derékrészre, pont erre a csipet rakott részre, akkor az ott lefogja egy picit, és úgy elcsalja ezt a pocak részt, és mégis úgy formáz, visszakarcsúsít, és tulajdonképpen a nadrágnak ez a bő szára fogja az egész outfit hangulatát megadni. Hoztam még egyet, ami nincs lerakva, ez is a Rina Cimentónak egy A-vonalú sziluettet adó nadrágja, hátul ebbe is van gumír, rozás. Ez egy picit bővebbre sikerült, ez egy lezserebb lesz, tehát mondjuk akinek nincs annyira olyan kerek popsia, ez nagyon jól tud esetleg így segíteni ebben a témában. Nincsen rajta zseb, meg semmi, csak tényleg egy ilyen ráncolás van, fordítva mutatom, ráncolás van rajta, de tök jól el lehet igazítani úgy, hogy ne erre a középső részt, tudjátok, ne legyen ilyen tennabetétes, hanem olyan tényleg szépen megmaradjon a popsi forma. Szóval ez egy A-vonalú nadrág, és ehhez
készített a Rinascimento például egy ilyen rövidebb kabátkát, ami nagyon vagány ezzel a mancsettával, meg ezzel a nagy-nagy zsebbel, és ez olyan derékvonalig fog érni, tehát derékhangsúlyos lesz. Most pedig mutatok olyan fazonú nadrágokat is, ami klasszikusabb, és mondjuk akkor már folytassuk ezt a teljesen egyenes szárú bengalin anyagú, vagy nem egyenes szárú, bocsánat, visszaszűkülő szárunadrágot, nézzétek? Térbe visszahajtom, látszik, hogy visszaszűkül, és ez az, ami ilyen hagyományosabb, klasszikusabb alapot követő nadrág. Ennek vannak olyan változatai, amikor az anyag egy picit puhább, ezt úgy hívják egyébként, nem tudom mennyire látszik, egy ilyen sávoly kötésű, ennek már van súlya, van benne elasztán, és mondjuk egy ilyen nadrággal tök jól tudod alakítani a sziluettedet is, és mellette kényelmes lesz. Ez a nadrág egyébként, így mutatom, hogy elől fel van sliccelve, és akkor így ki tud villanni alól a cipő, a bokacsizma, de akár a papucs is. Ez egy nagyon preferált, ez is levita nadrág egyébként. Mutatom a Rinascimentónak a klasszikus csinó nadrágjait, ez azért elég meghatározó, ez egy picit, mondjuk úgy, hogy sportosabb, bár ezt a szót nem szeretem, inkább utcai casual viselet, inkább így mondom, és ennek van ez a kicsit ilyen, ki akartam mondani a nevét, tabakó színe, és van ez a bézses változata. És akkor mutatok extra dolgokat. Például ez az oldalt zsebekkel díszített, széles szárú nadrág, ez egyébként egy plusz size nadrág, olyan 50-es méret van beleírva, ami az olaszoknál 4-et vissza kell számolni, tehát kb. A 46-os, 48-as méretű nadrág. Ez egy extrém vagány darab, és ezt egyébként alkalomra is és hétköznapra is bátran. És mutatok nektek olyat is, ezt a Pepperbag nadrágot, ennek lágyesése van, egy nagyon könnyű anyag, és ezeknek az érdekessége az, hogy ugye fölül meg van díszítve, és van rajta zseb is, és a nadrághoz tartozik egy övrész, ami ugye kicsit lejjebb esik, mint a nadrágnak a teteje. Ebből van egyébként a bézs, és van a fekete is. És erre azonnal már így hallom a reakciótokat, hogy ez így nem jó, mert nekem hasam van, és kiemeli. Képzeljétek, ez az egyik olyan fazon, amivel brutál jól el lehet ezt takarni. Az tény, hogy hosszabb derekú hölgyeknek áll jól, tehát akinek egy picit rövidebb ez a része, és mondjuk erősebb a keber rész, akkor ugye ez le tudja még pluszba rövidíteni, de azáltal, hogy itt egy picit bővebb és visszaszűkül alul, ezáltal eltakarja ezt a részt, és felhívja a figyelmet akár az öv, vagy akár a boka részre, ahogy beszűkül. Ez a lágyesésű, nagyon frankó, kényelmes nadrág. Ez egyébként, nézzétek, csak megjött a Rinascimentónak a plusz size vonalához a bőrmellény, és akár aki szereti a talpig feketét, akár ezzel a vagány nadrággal, de akár a bézsel is tök jól mutat. Na és itt megint bejön az, hogy ha fölül nem vagy annyira komfortos, a nadrágnak megvan ez a bősége, ez a plusz anyagtöbblet, akkor itt fölül, akkor azt le tudod tompítani szintén egy mellénnyel, aminek a felső része hangsúlyosabb, tehát ide fogja terelni a figyelmet. És a végén mutatok nektek olyan palazzo nadrágokat, amik kifejezetten széles szárú, és itt láthatjátok a babán egyébként egy rövid kis Chanel kabátkával. Imádom. Nekem egy tavalyi modellje van a Rinascimentónak, egy hosszú mellénnyel, és fantasztikus érzésben lenni, ahogy simogat, ahogy esik, az elegancia. Én nagyon-nagyon szeretem az ilyen típusú nadrágokat, és igen, ez egy bővebb, tehát amikor felveszed, akkor oldalról egy ilyen bővebb, szinte ilyen szoknyanadrág hatása lesz a sziluettednek. És hoztam egy olyat, egy nadrág szoknyát, ezt már mutattam nektek egy másik élő videóban, aminek nagyon szépen ki van alakítva a dereka, felfekszik, és mint egy szoknyanadrág, így kiszélesedik a szára, és lábszár alá ér, tehát boka fölött érő
fazon ez. Nagyon kis csajos, kis nőcis darab lesz ez, nem csak tavasszal, hanem nyáron is. Ha van kérdésetek a nadrágokkal kapcsolatosan, és hogy körülbelül milyen természetes adottságaid vannak, és akkor esetleg ahhoz milyen nadrágtípust érdemes választani, akkor nyugodtan kérdezz, nyugodtan ír nekünk, és szívesen válaszolok. Egy kicsit összefoglalom nektek, jó? Tehát a nadrágok esetében nagyon fontos, hogy első ránézésre ne ítélkezz, hogy mennyire rövid vagy hosszú a dereka. Egyébként abból látod, hogy csípőfazon, hogy a benne lévő cipzár, tehát ez a cipzár, ez ilyen 17, 18, 14 cm magas, vagy pedig rövidebb, ilyen 6-7-8, jó? Tehát abból látni fogod, hogyha normál derékpántal van elszegve, mert van, amikor szélesebb, és úgy rakják bele a rövidebb cipzert, de általánosságban ez alapján már be tudod lőni, hogy körülbelül milyen magas hogy alacsonyabb, vagy pedig normál derekas a nadrág. A derékmagasság, ugye, hogyha alacsonyabban helyezkedik el a derékmagasság, akkor tudod optikailag nyújtani a felső tested hosszát, és rövidíteni a lábadat, ugye ez azoknak jó, akiknek hosszú a lába, rövidebb a teste. Általában a normál köldök, derekas nadrágok azok, amik szinte mindenkinek jól állnak, azoknak is, akinek van egy kis poci része. Mert hogy egy nadrágnak a dereka tartson össze, fogjon össze, hogyha olyan fazon, ami ugye ez a sima, nem pedig ezek a bővebb, lezserebb, szabású nadrágok. Figyelj arra is oda, hogy milyen az anyaga. Mert nem mindegy, hogy ez a nyúlós bengalin könnyű anyag, ez ugye csikozódni fog, ennek pontosnak kell lenni a méretnek, fenékformában mindenhol, mert ha egy picit nagy, akkor ide tökösödhet, lecsúszhat hátul, és itt nem fog olyan szépen állni. Aztán, amire még figyelj oda, hogy a szárbőség, az, hogy valami beszűkül, az nagyon csinos, hogyha fölül is meg van hagyva a comb és a fenékformának a hely. A skinny az egy teljesen más történet, az tetőtől talpig, vagy hát deréktől bokáig feszülős fazon. Viszont nagyon csinos mondjuk egy capri fazon, aminek ugyan nincs dereka, viszont nagyon szépen követi az alakot, beszűkül és mutatja a bokát. És ezek a klasszikus szabások, ami ugye így fölül meg van hagyva, amiről az előbb is beszéltem, és szépen beszűkül a szára, ez szinte mindenkinek csinos, vagány, és beépíthető különböző hangulatú outfittekbe. Ezeket a kosztümnadrágokat ma már nem csak a biznisz világában és a konzervatív stílusirányzatban lehet behelyezni, hanem abszolút tematikusan beépíthető a leisure, casual utcai viseletbe is. A mintás nadrágokat se felejtsétek, és a nagy kedvencek, ami rajtam is van például, ez az egyenes szárú nadrág, amiből van zöld is és bézs is. Ezek a Rinascimentónak a MS-től XL-es méretig kaphatóak, és ezek a nadrágok azok, amik igazából kényelmesek, nincs egy meghatározott karakteres jegyük, ezeket tényleg vagányan lehet viselni, vagyis gondolkodás nélkül lehet viselni. És hát ugye vannak az extrémebb darabok, próbálkozzatok, nézzétek meg, hogy mi más is lehetséges még a megszokottokon kívül, mert hogy tényleg annyiféle lehetőségünk van nekünk nőknek, hogy érdemes nyitani. Ugye amikor megszokunk valamit, és mindig ugyanazokhoz nyúlunk, akkor egy idő után unalmassá válhat, egy idő után túl megszokott, nem lesz olyan unalmassá válhat. És hogy ha egy picit nyitasz a lehetőségeid felé, és kipróbálod magadat, és nem a kritikus szemeddel nézed meg, és nem csak a komfortérzetedet nézed meg, hanem optikailag is egy picit ráfókuszálsz arra, amikor egy picit hátralépsz, amikor a tükörben nézed magadat, és így megkérdezed magadtól, hogy ha látnák egy ilyen nőt egy ilyen nadrágban, mi jutna eszembe? Akkor mit látnál? Csinos, nem csinos? Jól áll, nem jól áll? Tudja viselni, nem tudja viselni? Mert hogy itt nem egy téma, hogy karcsúsítson a lényeg, hanem hogy sem a ruha ne legyen előre járóbb és ordítóbb,
se a te személyiséged ne bújjon el, vagy legyen túl hangsúlyos, hanem hogy meglegyen ez a külső-belső harmónia, mert ez a jól létünknek egy nagyon szuper alapja lehet a mindennapokban is. Én arra bíztatlak benneteket, hogy éljetek a lehetőségeitekkel. Ezzel kapcsolatosan, ha már lehetőség, akkor nagy szeretettel meginvitálok benneteket a március 13-ai stílusklubunkra, ahol a színek lesz a téma, és esetleg színes nadrágokban gondolkozol, akkor ezzel kapcsolatosan is hozok neked néhány variálási lehetőséget, néhány inspiráló ötletet. Gyere, tarts velünk, a hölgyek már akik el szoktak jönni, rendszeresen jönnek, és ezeknek a kis közösségeknek a savát, borsát, csodáját, azt egyébként a tagok adják, mert hogy nem vagy egyedül, és nem kell feltétlenül neked reggelente azon gondolkodni, magaddal vívódni, hogy vajon mit vegyek föl, pedig tele van a szekrényem, ugyan már. Gyere, nem vagy egyedül, kapcsolódjunk, van egy csomó ötletünk, van egy csomó tippünk, és hidd el, hogy ez is könnyedén tud menni. A másik, amit még így hoztam nektek így a végére egy ajánlatnak, hogy most március 2-án, szombaton sminkelős workshopunk lesz Péntek Biankával, a PDP Szépségstúdióval. Ő itt fogja tartani nálunk Zalaegerszegen a Kossuth Lajos utcában, az alapoktól indulunk, és ezt azért tartom fontosnak, hogy legyen egy ilyen programunk is itt nektek, hogy higgyétek el, hogy mindig ezekből a kis részletekből az egy egésznek teljesen más lesz a hangulata. Valahogy ezekből a részekből alakul ki valami teljesen más üzenet, teljesen más létezése a nőiségünknek. Gyertek, tartsunk együtt, és tegyünk magunkért, éljünk a lehetőségeinkkel. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok, kicsit hosszú lett ez a videó, de bízom benne, hogy találtok majd inspiráló ötleteket, amiket ki is próbáltok. Köszönöm, legyen szép hetetek, sziasztok!